Önarckép. Vincent van Gogh levele testvéréhez. Oly szépen indult minden, drága testvér. Emlékszel a kis Vincentre, aki az Isten egész kertjét le akarta festeni. Olyan égő színeket és fényeket látott, hogy Tícián elbújhatott volna mellette. Mint Ádám, aki először látta meg egy csodás festményét az ismeretlen nagyalkotónak, úgy bámultam én a szép világot. Egy kicsit bolondnak tartottak ezért ők, a többi ember, akik bizony a nekik célszerű dolgok után törtetnek, és reám azt mondották, jobb volna valami okos dologba fogni. No, de engem elhibázott az ismeretlen mester, és most egy kertben, amelyet talán a paradicsom ellentéteként teremtett, bűnhődöm nagy vétkemért. Mert egyszerűen gazdagítni vágytam a világot és embert, és úgy szerettem az életet, ahogy a gyermekek. Mindig is nagy gyermek maradtam én, testvér, hiszen tudod, mert te szerettél és értettél engemet. Elnézted azt, hogy boldoggá akartam tenni itt mindenkit, aki él, míg tönkrementem. A legcsodálatosabb fényeket akartam festeni, és elborult egész világom. No, de én hiszem, hogy valahol, egyszer, majd az leszek, aki akartam lenni. Egyelőre elszenvedem az életet. Csak azt mind sajnálom, amit megfesthettem volna a képe.